Nyílt. Nyílt. Megvan. Másik nyílt. Ki is jött. Ja, kapott. Abba kéne hagynom a leugrálást. Balra fog szerintem jönni, mert hát arra van a bomba. Ki is esett. Ki is esett. Ennyi! Oh hell no! Elfogadtam! Elfogadtam! Így nem lesz időm. De én elfogadtam! Még egy másodperc volt, amikor elfogadtam. Nem jön ki. Jó, meg... Tudtam, de tudtam. Képzeld el, a mai videójában Penguin Z0 Sonic the Hedgehogból a Shadownak volt felöltözve a videó erre. Nem vigyáztam. Nyugi, menj onnan! Nyugi. Átróték. Szerintem lement. Nem. Hogyan becsillant ide? Ne, 5-7 jó az is. Mentek Windowba. Tudom. Jó! Kipikeljek vagy? Hát lent vannak ott. Ez egy retvan. Jelen. Jó, a másik meg ide fog rotálni. A másik oldalra menj, mert ott a bomba. Ja, kiesett a bomba, jó. Menj még jobbrább, menj még jobbrább. Igen, így. Jobbról jön szerintem, aha. Jó, meg lesz. Nice. Meghalt. Ott van. Majdnem kaptam. Jó. Nice. Nem volt semmi, csak AK, azt meg nem kell. Nem. Hát a faszom, basz meg. Lentenie kell. Próbáld meg kihúzni, Fogd a bombát, ott van a bomba. Aha. Ott van. Jó, nice. Lassan menj. Kaptad szerintem. Ja, kapta. Jó, USP-vel, menj nyugodtan USP-vel, nice. Use Mightin. Most kaptam csippanást arra, hogy Use Mightin. Oh, szép. Ne. Jó. Dupla beretta. Ja. De a Gondoltam, hogy nem az enyém. print stream az jó. Jó, megvan. Jó, megvan. Mukbang. On the 200, are we in a car park on the outskirts of town? And then you said, let's go and count those now. Wait, Nem azt nézek, csak egy nézek belőle részletet. why don't we... Egy megvan. Itt a másik. Szép. Nem, itt van. Itt van.
Jó! Novája volt. Verseny. Jó. Az meg. Ne, magamra nyártam. Ne! Nem akartam. Nem is téged akartam. Jó, megvan. A másikat ott láttam. Én nézek oda, te már nézz az eddigihez. Öh! Mi a faszom? Jó, az a lényeg, megvan, abszolút. Hozd el az AVP-t. Jó, meg. Mi bazd meg, ennek kurva jó izéje van. Ha, Nem? Szokott jobb tenni. várjál. Ha, megvan. Meghalt az AWP-sük. Elmenjek az AVP-t. Nice, ott a VP. Ott a VP, ott a VP, ott a VP. Megvan. Előtte kapott 2 izét, visszament Windowba. Jó. Nice. Várjál, gyere, Sasa, gyere, kövess. De hát, Ide. beálljak oda, jó? Aha. De nem, te menj elő. Jön meg. Nem. Sasa, te állj föl ide, Jó, csak akkor kus. Ledolpoljam ide a bombát. Mi? Vannak. Ne, nem hiszem az, hogy a De ilyen nincs, hogy abból egyet se na. Vigyázz. Nem fog téged eltalálni, mert izével van. Már eltalált egyszer baszki spawnról. Szép. Hozd el egyet. Menj hátrébb. Szépen. Ja, de ez volt. És bannolták. Nem bírtak késelni. Szerintem belekéseltem párat. Nice. Easy. Jassz. Sasha, do you love the way I do when I'm loving your body? And do you love the way I do when I'm loving your body? I'm loving your body. Ha. Merre van? Ötletem sincs, szerintem ablak talán. Nem látok. Nem. Nem. Ott van le. Esett az ajtón, ahol testne. Hozd már ki. Nem tudom ki az. Hozd ki. Belelőttem kb. 2 csotival. Spawnon van. Szerintem ablaknál fog inkább kijönni, vagy bal oldalt. Tök mindegy, mi nyerünk, hogyha nem plantelnek. Merre van? Nem tudom, kiragadt. Jó,
egy megvan. Nice. Jó, megvan mind a kettő. Ha, Na. lehoztam Martit. Ah, Merre van? nem tudom, kilagott. Jó, egy megvan. Nice. Na nézzük ki fog meghalni előbb. Kapt! Mennyi? 24 óra versengő eltintást kaptam, Martin. Nem is versengőzünk, bro. 24 óra! De nem, minek csináltam, Martin?